Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a te lelkeddel. Kedves testvérek, advent második hete van, most is hagyományos Roráté szentmisére gyűltünk össze. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Jónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Könyörögjünk! Mindenható Istenünk, ragyogjon fel szívünkben dicsőséget fénye, hogy eltűnjön belőle az éjszaka sötétsége, és világosság fiainak találjon minket, hozzád érkező egy szülötted, aki veled él és uralkodik a Szentlélek keretségben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Sirák fia könyvéből. Isten elküldte népéhez Mózest és az ősatyákat. Azután, mint a tűzvész, Illés próféta jött, kinek szava lángolt, mint az égő fákja. Éhínséget hozott rájuk, és haragjában megtizedelte őket. Az Úr szavával elzárta az eget, és tüzet hozott le 3-szor az égből. Illés, mély nagy voltál csodatetteiddel. Ki tarthatná magát olyan nagynak, mint te vagy? Tüzes forgószélben magasba ragadtattál szekérem, amellyel tüzes lovak száguldottak. Rólad írták, hogy az ítélet idején csillapítod az Úr haragját, az apák szívét fiaik felé fordítod, és helyreállítod Jákob törzseit. Boldogok mind, akik téged láttak, akik a te barátságodban hunytak el. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Alleluja, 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 alleluja. Készítsétek elé az Úr útját, egyengessétek ösvényét, és minden ember meglátja az üdvözítőt, akit elküld az Isten. Alleluja, alleluja. Az Úr
legyen veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Színeváltozása után tanítványai megkérdezték Jézust, miért mondják az írástudók, hogy előbb Illésnek kell eljönnie. Ő így felelt, Illés eljön ugyan és helyreállít mindent, én azonban azt mondom nektek, hogy Illés már eljött, de nem ismerték föl, és kényük kedvük szerint bántak vele. Így szenved majd az emberfia is tőlük. Ekkor értették meg a tanítványok, hogy Keresztelő Jánosról beszélt nekik. Ezek az evangélium igéi. Krisztusban, kedves testvérek, Illés egyik legmarkánsabb alakja az Ószövetségnek, a későbbi üdvözítő útját ő készíti elő tágabb értelembe, akkor is, amikor kénytelen büntetni, akkor is, amikor örömhírt hoz. És az ő eljövetelét várták a megváltó előhírnökének. És itt most ez a rész következett Máté evangéliumából. Az itt közölt beszélgetés Jézus színeváltozásához kapcsolódik, ahol a tanítványok Mózest és Illést látták Jézus társaságában. Mivel ők is ismerték a zsidó hagyományt Illés visszatéréséről, azért csak vele kapcsolatban teszik fel a kérdést. Jézus két dolgot erősít meg. Az Illés eljövetelére vonatkozó várakozás beteljesedett Keresztelő Jánosban, hiszen ő a nagy próféta buzgóságával működött. Ugyanakkor János sorsa a messiásére emlékeztet, mert őt is meg fogja tagadni a népe, ahogy Jánosnak a vértanúság jutott. A beszélgetés tehát figyelmezteti az apostolokat, hogy ne uralkodó messiást várjanak, hanem olyat, aki kiengeszteli népe bűneit. Most az adventben messiás érkezését várjuk. Éppen ezért erre készítjük a szívünket, készülünk a szívünkben, és készülünk azzal, hogy a környezetünknek is széppé tesszük ezt az időszakot. Gondoljunk arra, hogy ez a bensőséges advent, ez már maga is öröm, és főleg annak a beteljesedése majd, amit karácsonykor fogunk érezni. Amen. Jézus Krisztus, aki szeretetből a megvetést és a kereszthalált is vállalta értük, kérjük bizalommal. Tanítsd, Urunk, egyházadat, hogy mind jobban megértsük, az örök élet felé vezető út a szenvedésen és a keresztáldozaton keresztül vezet. Téged, hallgass meg minket. Add, hogy a hatalmat gyakorlók megalkuvás nélkül az igazság és az igazságosság szellemében vezessék a rájuk bízottakat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Állj, Urunk, azok mellett, akiknek szenvedniük kell családtagjaik, munkatársaik vagy más embertársuk miatt. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy észrevegyük és jóvá tegyük, amikor akaratlanul szenvedést okoztunk másoknak. Kérünk téged, hallgass meg minket. Adj a szülőknek bátorságot és találékonyságot, hogy szeretettel és felelősséggel neveljék gyermekeiket. Kérünk téged, hallgass meg minket. Krisztus dicsőség királya, légy világosságunk és örömünk, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a te bőkezűségedből kaptuk a kenyeret. Felajánljuk néked, mint a föld termését és az emberi munka gyümölcsét, ebből lesz számunkra az élet kenyere. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a te bőkezűségedből kaptuk a bort. Felajánljuk néked, mint a szőlőtő termését, és az emberi munka gyümölcsét, ebből lesz számunkra a lélek itala.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Kérünk Istenünk, hogy odaadó lélekkel bemutatott áldozatunk szünten előtted álljon, add, hogy örök akaratod szerint hatékonyan munkálja bennünk az üdvösséget, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által. Ő első eljövetelekor magát megalázva testet öltött, teljesítette a kezdettől fogva néki rendelt küldetést, és megnyitotta számunkra az örök üdvösség útját, hogy amikor dicsőséges fényben újra eljön, látható valóságban nyerjük el, amit most ígéretében bízva várunk. Ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, trónod körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben dicsőséget, himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Szent vagy, szent vagy, szent vagy mindenség Ura Istene, dicsőséged betölti a mennyet és a földet. Hozsanna magasságban, áldott, aki jön az Úr nevében. Hozsanna a magasságban. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt a adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra, a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt: vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem, kelyhe az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Ezért fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk néked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk néked. Kérve kérünk, gyűjtsen egybe a Szentlélek mindnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Zsolt püspökünkkel, Lajos püspökkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a föltámadás reményében elhunyt testvéreinkről és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal, és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted. Részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne a téd, mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod,
legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, irgalmatból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Az ország, hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel, Köszöntsétek egymást a béke jelével. legyen békesség köztünk mindenkor. Isten báránya, elveszed a világ bűneit, irgalmaz nékünk. Isten báránya, elveszed a világ bűneit, irgalmaz nékünk. Isten báránya, elveszed a világ bűneit, adj nekünk békét. Ima az Isten báránya, ima, aki elveszi a világ bűneit. Boldogaikat meghívasztalá az Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondd, és meggyógyul az én lelkem.
Könyörögjünk, kegyességédre esedezünk, Urunk, hogy az isteni erőforrás mossa le bűneinket, és készítsen el a közelgő ünnepekre, aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen